soron kívüli ülést tartott a képviselőtestület szeptember 28-án. A képviselők zárt üléssel kezdték meg a munkát, majd nyilvános értekezlet keretében 8 előterjesztésről, illetve határozati javaslatról döntöttek. A testület zárt ülése rövid ideig tartott, mintegy 10 perc elteltével megkezdődött a nyilvános értekezlet. Az első előterjesztés azt javasolta, hogy a képviselőtestület válassza meg Rimóci Béla képviselőt az Ifjúságpolitikai, Egészségügyi és Szociális Bizottság, valamint a Települési Értéktár Bizottság tagjává. A testület új tagja a mandátumáról lemondott Pál Zsuzsanna helyére került a Jobbik Magyarországért mozgalom tiszafüredi listájáról. Rimóci Béla a szeptember 7-i képviselőtestületi ülésen tette le a képviselői esküt, illetve vette át megbízó levelét. A képviselők az érintett tartózkodása mellett egyhangulag elfogadták a határozati javaslatot, tehát Rimóci Béla képviselő 2 bizottságban dolgozhat a továbbiakban. Döntött a testület 8 felsőfokú oktatásban résztvevő diák ösztöndíjának ügyében. A határozatban az szerepel, hogy 4 fiatal az önkormányzati rendeletben biztosított keretből, további 4 pályázó a polgármesteri keretösszegből részesül ösztöndíjban. A Klebersberg intézmény fenntartó központ karcagi tankerületének kezdeményezésére Tiszafüred város önkormányzata, mint tulajdonos, hozzájárult a Kossuth Lajos általános iskola felújítására és bővítésére benyújtandó pályázat beadásához. Újvári Imre polgármester kiegészítésül elmondta, hogy mintegy 100 milliós összegben az iskola energetikai fejlesztése, homlokzatának és szociális helyiségeinek felújítása és új tornaterem építése történne meg. A képviselők támogatták a Kossuth Lajos gimnázium igazgatójának kérését, térítésmentesen biztosítják a Benedek Gábor városi sportcsarnokot a szalagavató ünnepség és a szükséges próbák megtartásához. A képviselőtestület tulajdonosi hozzájárulását adta egyhangú döntéssel 2 új közkifolyó kialakításához a Janafoki és a Petőfi utcában. A 7. előterjesztés a vízi közmű vagyonnal összefüggő fejlesztési tervről szólt. A tervet a szolgáltató a Tiszamenti Regionális Vízművek készítette a 2017-2021 közötti időszakra. Egy aktuális témáról, a szennyvíz iszap kezeléséről többen kérdezték a vízmű jelenlévő szakemberét, Zsótér László osztályvezetőt. A szakember egy kisújszálláson létrehozandó biogázüzem megépítésében, működésében látta a probléma megoldását. A magyarázatából kiderült, hogy ez a szolgáltató és a város lakói számára egy nagyon távoli megoldás, majd kiírják a környezeti és energiahatékonysági operatív program, KEHOP pályázatait, azt megpályázza a vízmű, majd megvalósítják, és ki tudja hány év múlva megszűnik az a szörnyű szaghatás, amelyet a földekre kiszállított, szikkasztott szennyvíz iszap okoz. Zsótér László optimista e tekintetben, szerinte a biogázüzem 2-3 éven belül megvalósításra kerülhet. A témával kapcsolatban Veres Tibor képviselő egy meglepő információt mondott el. A 2011 óta működő Tiszaszent Imrei biogázüzem fogadná a tiszafüredi szennyvíztelepen keletkező szennyvíz iszapot. A másik fontos kérdése a képviselőknek az volt, hogy mi lesz a szennyvizet szállító gerinc fővezeték még ki nem cserélt, csak nem 2 kilométeres szakaszával. Újvári Imre polgármester és Zsótér László egyaránt elmondta, hogy a teljes cserére az önkormányzatnak, esetleg a TRV-nek kell pályáznia, hiszen erre nincs saját forrás, és a szolgáltató sem tudja vállalni a munkaköltségeit. A város központjában, a főúton, a gerincvezeték által okozott megsüllyedés kijavítására néhány héten belül megkezdődik a munka. A kócsújfalui ivóvíz minőségjavító programban az egészséges ivóvizet egy önálló,
helyben megépült, telepített, tisztítási technológiával kell megoldani. Ennek határideje 2017. december 31. A Tiszamenti regionális vízművek által benyújtott fejlesztési tervet és a szolgáltató 2015. évi beszámolóját a képviselőtestület egy tartózkodás mellett elfogadta.